örömtánc Nagyecseden, ahol hamarosan tovább bővülhet a város aszfaltútjainak száma. 2022. júniusában nyújtott be pályázatot Nagyecsed önkormányzata belterületi utak felújítására, amit sikerült megnyernie. 2001-ben lettem polgármester Nagyecseden. 2001-ig Nagyecsed város összbelterületi úthálózata, ami 34,5 kilométer tesz ki. Ebből a 34,5 kilométerből mindössze 12,8 kilométer volt aszfaltos. Tehát az megelőző 100 évben ez a 12,8 kilométer került aszfaltozásra, ez egy 37%-a volt a teljes úthálózatnak. 2001 és 2024 között a mostani három úttal együtt 14,5 kilométernyi úthálózatot építettünk ki, ez kb. 47%-a a teljes úthálózatnak, így mindösszesen mára mintegy 7 kilométernyi kiépítetlen út maradt. Azt gondolom, hogy ez egy elég szép teljesítmény a 2001-es időszaktól számolva, és én bátran kimerem jelenteni, hogy az elkövetkezendő néhány évben ezt a 7 kilométernyi úthálózatot is megépítjük. Most még tehát nincs szilárd útburkolat ezekben az utcákban, de az Európai Unió és a Magyar Állam támogatásának köszönhetően 200 millió forint érkezik az Ady Endre, a Széchenyi, valamint a Központ utca fejlesztésére. Baracsi Endre, a Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyei közgyűlés alelnöke azt mondta, Nagyecseden folyamatos a fejlődés. Nyugodtan mondhatom, és hogy nyugodt szívvel mondom azt, hogy Nagyecsed egy olyan város, amely Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében az egyik legdinamikusabban fejlődő település. Kovács Sándor, a térség országgyűlési képviselője beszédében kiemelte, a körzetében sok 5000 fő alatti település van, amelyek számára új forrásokat nyitott meg a kormány. Bár Nagyecsed nem tud rajta részt venni, de újabb 5 milliárd forintot nyitott meg a kormány utakra, hidakra, járdákra az 5000 fő alatti településeknek, és az én választókerületemben nagyon sok 5000 fő alatti település van, és jó hír, hogy mindig nagyon sokat nyerünk, és lassan tényleg nem lesz egyetlen településen sem olyan út, amint nincs szilárd burkolat, olyan, amit javítani kell, természetesen mindig lesz, hiszen van egy amortizációs dolog. A várakozások szerint a három utca aszfaltozása még az idei őszi esőzések előtt befejeződhet. A pályázat keretében továbbá egy árnyékoló fasor és egy napelemes sebességmérő kerül telepítésre az Ady Endre utcán, a Központ utcán pedig korszerűsítik a csapadékvíz elvezetését.